Beleszületett és beleszeretett a labdarúgásba, hiszen édesapja is kapusposzton játszott. Az első lépéseit is a focipályán tette meg, a kapuba pedig már 5 évesen beállt. Juniorként játszott a Vasasban, a Fradiban és Skóciában, majd felnőtt pályafutását külföldön kezdte el. 2016-ban igazolt a Budapest Honvédhoz, a következő évben bajnokságot nyert a csapat. Elképesztő szeretetet kap a szurkolóktól, mely nem véletlen. Remek játékos, aki a közelmúltban elnyerte a legszebb védés címet is. Gróf Dáviddal, a Budapest Honvéd Futballklub Magyar Futballakadémia központjában beszélgettem. Stílusosan kezdjünk egy kis bemelegítéssel. Te már bemelegítettél, és akkor mondjuk, hogy én is egy kicsit bemelegítek. Villámkérdések. Mi volt életed legnagyobb bravúrja, ha volt ilyen? Ha védésekre gondolsz, akkor nem szeretnék úgy egyet-egyet kiemelni. Inkább azt mondom, hogy amikor 2015-ben hazajöttem Magyarországra, úgymond nulláról kellett felépítenem magam, mert nem ismertek, nagyon fiatalon kerültem ki külföldre, és hogy azóta mennyi minden jó dolog történt velem az életben, inkább ezt mondanám bravúrnak. Ez valóban az. Kerültél valaha életveszélybe? Szerencsém volt eddig, nem lehet azt mondani, hogy valaha is ilyen kimondott életveszélybe lettem volna. Hála Istennek, maradjon is így. Ha azt kérdezném, hogy mi a 3 legkedvesebb helyed a világban? Hát büszke magyar ember vagyok, úgy Budapesten születtem, úgyhogy Budapest áll természetesen a legközelebb a szívemhez, ugye, és rengeteg jó dolgot kaptam az országtól, a várostól, de ha kéne még mondanom, akkor nagyon szép éveket töltöttem el Skóciába, Edinburgh-ba, ami szerintem a világ egyik legszebb városa. Illetve a leghidegebb talán. Igen, pont ezt akartam mondani, hogy az időjárás az nem mindig a legkedvezőbb, de az a 4-5 nap egy évben, amikor jó idő van, akkor tényleg gyönyörű a város. Ki a kedvenc játékosod labdarúgásban? Akár a hazai viszonylatot, akár a nemzetközi viszonylatot nézzük. Gyerekkoromban, amikor felnőttem, szerelmes lettem az angol labdarúgásba, elég fiatalon, 9-10 évesen, akkor a Manchester Unitedben David Beckham volt, akire úgy felnéztem. Igazából ugye különböző poszton játszunk, vagyis ő most már csak játszott, de nekem valahogy az egész személyisége kisugárzása, ahogy viselkedett a pályán kívül, engem az úgy nagyon megfogott, úgyhogy gyerekkoromban mindig ránéztem fel a legjobban. Egyébként a stílusod egy kicsit hajaz is rá, hogyha ezt szabad megemlítenem, lehet, hogy mondták már mások is. Igen, volt már rá példa, hogy nem lehet hasonlítani, de mondták, hogy kicsit hasonló a stílusom, hát ez nekem csak megtiszteltetés. Igen. Melyik a kedvenc csapatod? Ebből az okból is kifolyólag a Manchester United, tehát én tényleg akkor, amikor beleszerettem abba a 98-99-es menetelésükbe, ugye nem csak a bajnokságba, hanem a bajnokok ligájába is, akkor ez így magával ragadott, úgyhogy mindenképpen őket kell mondanom. Szeretsz nosztalgiázni? Vannak olyan idők, amikor jól esik egy kicsit és visszanézni, de én olyan ember vagyok, aki inkább előre tekint mindig. Tehát sose ragadok le annál, ami most van, hanem egy azért félszemmel, vagyis próbálok a jelenben élni, de viszont egy félszemmel mindig rajta van a jövőn. Most egy picit nosztalgiázzunk, ugorjunk vissza az időben a kicsi Gróf Dávidra. Ugye te beleszülettél gyakorlatilag a labdarúgásba, a foci pályára, hiszen édesapád is sportoló, és ráadásul kapusként játszott a pályán. Ez azt jelentette, hogy te a játszóterek helyett a labdarúgó pályán nőttél fel? Nekem, ahogy a szüleim elmesélik, ugye erre nem emlékezhetek, de állítólag én egy stadion mellett tanultam, vagy tettem meg az első lépéseimet is, tehát tényleg erre semmilyen emlékem nincs róla, de nekem mindig így mesélték a szüleim, úgyhogy igen, tényleg beleszülettem a sportágba. Mikor védtél először életedben? Kapuba 5 évesen kerültem be. Igazából akkor még nem volt olyan nagy divat, hogy
5 éves gyerekek futballoznak, úgyhogy 3 évvel idősebbekhez kellett úgymond beállnom, és hát azért abban a korban sokat számít az a 3 év. Ugye most 193 cm vagy, nem ugrunk ennyire előre, de akkor is már gyerekként magasabb voltál az átlagnál? Nem, igazából megmondom őszintén, sokáig azt mondták, hogy felejtsem el ezt a kapusposztot, mert nem leszek elég magas. Hiába néztek mellettem apura, akinek ugye megvolt a magassága hozzá, de nekem azt jósolták, hogy nem leszek elég magas. Tévedtek, innen üzenjük nekik. Azt szokták mondani, akik ismert édesapa árnyékában nőnek fel, vagy nőtek fel, hogy ez sokszor teher és nehéz kilépni az ő árnyékukból. Te ezt megcáfolod, vagy megerősíted? Szerintem két oldalról lehet megközelíteni ezt az egészet. Egyrészt hatalmas segítség volt, ugye ő is ugyanezen a poszton játszott, rengeteget tudott nekem segíteni. Rengeteg-rengeteg órát, napot töltöttünk el együtt kinn a pályán, és gyakorolt, és próbált tanítani, amire azt mondja, hogy én vevő is voltam, mert tényleg igazából nekem kellett inkább őt noszogatni, hogy jöjjön velem, nem pedig fordítva, és szerintem ez az egészséges, és ebből lesz a siker. De a másik fele pedig úgy is lehet, hogy azért főleg gyerekként sokszor megkaptam, hogy na azért, mert az apu itt véd, mert az apu ezt csinálta, azt csinálta, tehát ebből a szempontból viszont egy kicsit ugye negatív ez a része. Hasznosítottad később ezt a tanítást? Szerintem a legfontosabb, amit főleg tőle tanultam, az a mentalitása, hogy ő edzett. Azért apuról tudni kell, hogy sok jó helyen játszott, de mindenhol válogatott kapusok voltak előtte. Tehát megy száma olyan, nem olyan magas az NB1-be, de viszont mindig sikeres csapatokban volt. És amit láttam tőle, hogy ő tényleg mindig ugyanúgy edzett, mintha ő lenne az első, mintha minden meccsen ő védene. Ugyanolyan, hogy mondjam, zsivány volt, belement az ilyen egyszer szituációkba, mint amilyen én is lettem szerencsére, úgyhogy szerintem ez az első és legfontosabb, ami így rám ragadt. Egyébként soha nem jutott eszedbe más pozícióban, ha jól mondom, játszani? Tehát kapusnak születtél? Igen, soha egy pillanatra úgymond. Hát iskolában azért volt, hogy szerettem magamat szórakoztatni, hogy rugdostam a gólokat, de ahogy kijöttem az iskolából, ennek vége volt, és szüleim próbálkoztak, hogy menjek el úszni, stb., de nem voltak jó élményeim, és tényleg én annyira mindent a futballnak szenteltem, és minden időmet a futballal akartam eltölteni, hogy szóba se került, hogy más sportággal próbálkozzak. Említettük az iskolát. Hogyan emlékszel vissza az iskolai évekre? Várakozással. És egyáltalán jó tanuló voltál, vagy rossz? Csibészes voltál-e, vagy inkább eminens? Nem, igazából otthon nálunk a családban ez feltétel volt, hogy jól kellett tanulni ahhoz, hogy én edzésre járjak. Gondolom ezzel tudtak ösztönözni, mert tudták, hogy mennyire szeretem a futballt. Tehát, hogyha nem volt olyanok a jegyeim, akkor nem mehettem volna edzésre, de szerencsére sose volt vele gond. Ugye az általános iskolában végig kitűnő voltam, ezért még külön kitüntetést is kaptam itt a főpolgármester úrtól, úgyhogy ezzel motiváltak. Nem mondom, hogy minden részét élveztem, mert ugye én inkább a pályára vágytam, de tudtam, hogy ez ezzel együtt jár, úgyhogy mindent megtettem a suliba, hogy utána mehessek edzeni. Utána már jött a sportkarrier? Én először 16 évesen mentem ki akkor egy hónapra beleszokni egy kicsit a külföldi környezetbe. Akkor még rendesen bejártam ugye középiskolába, utána viszont magántanulóként kellett folytatni. Ahogy szerződést kaptam külföldön, magántanulóként folytattam, és később úgyis érettségiztem le. Úgyhogy nem volt könnyű ez a része, de olyan gyorsan történt minden, hogy igazából nem is tudtam vele foglalkozni. Skóciában, mint azt kiderült, 4 évet töltöttél, de előtte te még szintén juniorként a Vasasban és a Ferencvárosban is játszottál. Egy picit mesélj nekem a junior időszakról, és hogy melyik csapattól mit kaptál. Igen, hát ugye a Vasasban, ahogy beszéltük, én oda bele is születtem, ugye apu akkor hosszú évekig ott volt, tehát én akkor minden időmet, amikor nem a suliba voltam, azt kint a pályán töltöttem, tehát akár hétvégenken is, amikor a csapatnak meccse volt, én egész nap a csapat körül voltam, tehát volt, hogy csak labdát szedni mentem ki, de nekem tényleg az volt a kikapcsolódás, meg az volt az igazi élvezet az életbe, tehát igen, úgyhogy ott elég sok időt eltöltöttem, és volt egy időszak, amikor belekóstolhattam egy
tényleg egy különleges, a Fradi, hogy milyen érzés egy ilyen nagy csapatnál lenni, tehát ott is hatalmas élmények voltak, tehát olyan legendák, akikre felnéztem, ott voltak a csapat körül, és egy helyen edzhettem velük, tehát ott is nagyon jó élményeket szereztem. Illetve hát az valóban mindig egy kitüntetett dolog a Ferencváros játékosai közé tartozni, mind juniorként, mind felnőtt csapatban. És akkor a Skócia, jó hideg, de egyébként szép Skócia, milyen emlékeket idéz fel benned? Teljesen más világ, nem lehet semmihez összehasonlítani. Igazából pontosan nem tudtam, hogy mit várjak, teljesen egyedül vágtam neki, de sokat tanultam, voltak hibáim, voltak nagyon-nagyon jó dolgok, mert tényleg olyan élmények, amik a mai napig visszagondolok és beleborzongok, hogy tényleg fantasztikus dolgok történtek velem. Tehát az a mentalitás, ami én úgy éreztem, hogy bennem már akkor is bennem volt, ugye, amit édesapámtól átvettem, de ott viszont tényleg láttam, hogy ez így helyes. Tehát ott csak megerősítettek ebben. Olyannyira láttad, hogy mikor már nem juniorként voltál játékos, akkor kint is maradtál külföldön. Mesélj ezekről az időszakokról, hogy hol játszottál még, illetve meddig? Igazából a legelső szerződés, amit 2006-ban írtam alá, az egy úgymond ifi szerződés volt, akkor még 17 évet csak akkor töltöttem be, tehát ilyen szerződést kaptam, de viszont nagyon korán, 3 hónappal később már profi szerződést ajánlottak, ami óriási dolog volt, akkor még mindig nem töltöttem be a 18-at, hát ez zseniális, és akkor egy 4,5 éves szerződést kötött velem a klub, ez tényleg fantasztikus volt. Aztán eltöltöttem még 3 évet utána Angliába is, ami mindig nagy álmom volt, úgyhogy igen, onnantól már tényleg úgymond simán ment a dolog. És ezután jött 2016-ban a Budapest Honvéd. És aztán 2017-ben, bocsánat, de ezt el kell mondanom, és mindig elmondom, hogyha labdarúgóval beszélgetek, hogy ott voltam azon a bajnoki mérkőzésen, hát számomra elképesztő élmény volt. Te hogy emlékszel vissza erre a csodálatos ovációra és mindenre, ami ott zajlott? Igen, szerintem azért egy bajnoki címet ünnepelni mindig különleges dolog. Tényleg, ahogy alakult, az egész meseszerű volt, hogy pont az első és a második helyezett akkor az utolsó fordulóban egymás ellen játszott. Tényleg, mintha így lett volna megírva az egész. Ez egy olyan nap, vagy olyan este, tényleg annyira önkívületi állapotban voltam szinte egész nap, főleg a meccs alatt, hogy többször vissza kellett néznem a meccset, mert nem tudtam visszagondolni, hogy pontosan mik történtek, és én azért mindig szeretem kielemezni a meccseimet. Többször meg kellett nézni, de tényleg, hogyha most is látom a képeket, akkor beleborzongok. Nem lehet nem észrevenni azt az elképesztő szeretetet, amit te kapsz a szurkolóktól, a mérkőzések után, közben, előtt és egyébként is. Ennek biztosan megvan a miértje. Én azt gondolom, véleményem szerint, hogy a jó játékodon kívül te egy ilyen roppant kedves figura vagy. Te mit gondolsz, miért vagy ennyire népszerű? Először is köszönöm szépen. Igen, rengeteg szeretetet kaptam a múltban is, és én csak próbálok visszaadni valamit ugye a pályán nyújtott teljesítményemmel azért a szeretetért, amit tényleg kapok engem. Engem mindig is feldobtak és feltöltöttek az ilyen események, meg amikor a szurkolók tényleg ott vannak és buzdítanak, és tényleg ezt próbálom valahogy visszafizetni. Meg hát meg kell becsülni szerintem a mai világban, amikor az emberek a saját pénzüket, idejüket áldozzák arra, hogy kijöjjenek és szurkoljanak, és tényleg ezért is alakult ki. Egy érzelmes játékos vagyok, szerintem ezt akik kint voltak ma meccsen, látják, hogy én minden meccsen tényleg a maximumot próbálom kihozni, szerintem még ez az, amit értékelnek. Nem csak rád, de a csapatra is. Úgy látom, hogy jellemző ez a Honvéd szív, nálad pedig különösen észrevehető az, hogy büszke vagy arra, hogy ehhez a nagy múltú csapathoz, a Kispest csapatához tartozol. Jól látom ezt? Igen, szerintem ez fontos, hogy a játékosok, akik magukra húzzák ezt, amelyet tudják, hogy hol vannak. Van egy elvárás, amit, tehát Puskás Ferenc és Bozsik József csapatáról beszélünk, és csak kettőt mondtam most a legnagyobbak közül, mert lehetne itt hosszú ideig mondani a neveket. Úgyhogy tényleg ennek meg kell felelni, úgy érzem minden nap.
ezért dolgozunk, és a hétvégén pedig tényleg minden meccsre úgy kell kimenni, hogy büszkévé kell tenni őket. Ha már a hétköznapról és a hétvégéről is szó esik, és csak a futballról. Most úgy látom át a tehetedet, hogy naponta edzés, majd hétvégén, vagy akár mondjuk kupamérkőzésnél hétköznap is mérkőzés. Azt meg lehet kérdezni Gróf Dávidtól, és hát van egy csodás feleséget, hogy mit csináltok a szabadidőtökben, és hogy van-e egyáltalán szabadidő? Igen, hát megmondom ezt, hogy nem olyan nagyon sok szabadidőnk van, főleg szerencsére úgy alakult az életünk, hogy eléggé foglalkoztatottak vagyunk, nem csak a sportban, hanem most már azon kívül is. De én úgy gondolom, hogy egy egyszerű, normális házasságban élünk, szeretjük az egyszerű dolgokat, tényleg csak lemenni akár a római partra sétálni, meg ilyen dolgok, ami tényleg minket boldoggá tesznek és feltöltenek. Tehát nem kell elképzelni semmi olyan különleges dolgot. Nekünk az a legnagyobb öröm, hogy így együtt tudunk lenni, és van egy pici kutyánk is most már, aki tényleg nagyon jó vele kimozdulni. Ami gondolom nagy felelősség. Igen, de tényleg ez így tökéletes, ahogy van. A feleséged minden mérkőzésre kilátogat, és néz, és izgul, és szurkol. Egyébként is szereti a labdarúgást, vagy miattad megy ki? Igazából ő egy másik sportágért, a kézilabdaért van oda, ugye hosszú éveken keresztül profin kézilabdázott. Apósom révén pedig azért valamilyen szinten ott volt a futballpálya mellett is. Ugye apósom azért NB3-as szinten futballozott, tehát tudja ezt a részét is, de pont a napokban beszéltünk erről, hogy volt olyan meccsen amikor nem én játszottam, és akkor ugye egyáltalán nem élvezte, tehát ő elmondta, hogy ő már csak akkor fog meccsre játszani, amikor én játszom, mert amúgy nem fog kijönni. Rettenetesen izgul? Szerintem jobban izgul, mint én. Tehát azért most egy pár meccset lejátszottam, nem vagyok amúgy se az a nagyon izgulós típus, de sokszor látom rajta, hogy főleg meccsek utána esetleg volt egy-egy olyan ütközés, tényleg akkor egyből jön oda, kérdezgeti, hogy minden rendben van-e. Tehát azért most már nem egy éve vagyunk együtt, úgyhogy tudja, hogy általában azért győztesen jövök ki ezekből a szituációkból. És még maradjon így sokáig. Milyen érzés a legszebb védés címet elnyerni? Tudom, hogy szerény vagy, de azért egy picit beszéljünk erről, hiszen neked itt élték oda ezt a címet. Tényleg nagyon különleges, úgy gondolom, hogy mindig a csapat sikere a legfontosabb, de azért mindig nagyon jó érzés, amikor ilyen egyéni díjakat is elnyer valaki. Az egyik ilyen pont a Fülöp Márton díj, ami azért is különleges, mert Fülöp Marcit nagyon jól ismertem. Egy városba is laktunk kint Angliába egy pár éven keresztül, sok meccsemen kint volt, és ugye az egész családjával jóba lettem. Tényleg nagyon rendes emberek, és egy ilyen díjat elnyerni, amit róla neveztek el, az tényleg fantasztikus érzés. Számodra létezik olyan, hogy a legemlékezetesebb védésed? Vannak momentumok, amik, hogyha így visszagondolok, akkor tényleg olyan, ami kicsit megmelegíti a szívét az embernek, de nagyon nehéz egyet-egyet kiemelni. Ugye az egész út a bajnoki címe, ez ott volt egy pont az utolsó előtti fordulóban egy 11-es védés a szurkolótáborunk előtt, az is nagyon tényleg óriási dolog volt, de ha visszagondolok Angliába, amikor az FA Trophy-ba elődöntőt játszottunk, és mindkét elődöntőben meccs legjobbja címet ítélték nekem a szurkolók, ott is volt egy jó pár védés, ami jó rá visszagondolni, tehát nagyon sok ilyen van. Tudom, hogy kijelentetted, és tiszteletben tartom azt, amit megosztottál már több helyütt a médiában, hogy amíg a Budapest Honvédnál játszol, addig a Budapest Honvéddal is játszol, és nem kívánsz erről nyilatkozni a közeljövődről. Hogyan képzeled el magad mondjuk a távoli jövőben? Ahogy te is mondtad, tényleg most csak erre a négy meccsre, meg egy kupadöntőre készülök, tehát igazából nagyon nem szeretek túlságosan előre menni. Most ez a legfontosabb. Tényleg 30 éves vagyok most már, úgy érzem, hogy kapuskorban most értem be igazán, úgyhogy most jönnek a legjobb éveim. Meddig lehet egy kapus, jó kapus véleményed szerint?
láttunk már rá példákat, hogy akár 40 éves vagy 40 éves kor fölött is azért vannak rá példák. Ilyen szempontban nagyon szerencsés vagyok, mert minden sérülés eddig, komolyabb sérülés elkerült. Például mióta a Honvédnál vagyok, még nem volt olyan, hogy talán ki kellett hagynom 2 napot se. Kijelenthetjük a jövődet illetően, hogy akár 10 év múlva is még kapusként láthatjuk Gróf Dávidot. Én nagyon bízom benne, próbálok odafigyelni magamra, és tehát az egyik, szerintem az egyik nagyon fontos dolog, hogy ne féljen az ember a sérüléstől, mert akkor szokott általában jönni bennem. Ez sose volt meg, és szerencsére el is kerültek a sérülések. Én azt kívánom, hogy kerüljön el minden sérülés, és még nagyon sokáig láthassunk téged. Hát bármelyik kapuban, ahol védeni fogsz. Köszönöm szépen a beszélgetést. Nagyon szépen köszönöm.